Úgynevezett 6 pontos mérkőzésen fogadta a kiesés elől menekülő Haladás a Diósgyőr csapatát. Ehhez képest a Szombathelyek szó szerint alárendelt szerepet játszottak az első félidőben. A vendégek kétszer is nagyon közel álltak a gólszerzéshez. Előbb a 22. percben Szabó bombáját követően találták el a keresztlécet, míg a játékrész hajrájában Mark Várt 22 méterről ágyozott a jobb oldali kapufára. Térfélcserét követően már a hazaiak is támadóbb szellemben léptek pályára, ennek ellenére a vezetést a DVTK szerezte meg. A 65. percben Hassani gyengécske lövése vánszorgott be Rózsakapujának bal alsó sarkába. A Haladás ugyan a 70. percben Habovda találatával egyenlített, de az 1-1-es végeredmény és a mutatott játék így is komoly csalódás a Szombathelyek számára. Az első félidő az valóban a Diósgyőri volt, hatalmas görcsbe játszottak a játékosok, nem tudtak egyet passzolni rendesen, úgyhogy ez elég nagy problémát okozott, ezért nem alakulhatott ki semmiféle játék. A második félidőben azt kértem, hogy játszanak nyugodtan, még hogyha nagy is a tét, akkor is próbáljanak futbolisták maradni. Ez valamennyire sikerült is a második félidőben, ott azért lett volna lehetőségünk. A DVTK csapata egyértelműen jobban játszott a Haladás ellen. A vendégek több góllal kecsegtető lehetőséget alakítottak ki a Szombathelyek kapuja előtt, míg a hazaiak csupán pontrugásokból veszélyeztettek. Egy pontot szereztünk, de úgy gondolom, hogy többet érdemeltünk volna. Helyzeteket alakítottunk ki, ráadásul egy rögzített szituációból kapott gól miatt hagyunk itt most 2 pontot. Most már a hétközi kupameccsre és a maradék 2 bajnoki mérkőzésre koncentrál. A Haladással megszerzett egy bajnoki ponttal nem lehet túlságosan boldog, mivel így is sereghajtó maradt. Ráadásul a Kisvárda győzelmének köszönhetően egyre reménytelenebb helyzetbe kerülnek. Legközelebb szombaton az MTK vendégeként javíthatnak valamelyest szomorúnak ígérkező sorsukon.